Jöjjön már ki, Radocsaikám! Kit javasol? Maga, mint fekete és fehér elvtárs közvetlen főnöke? Döntse már végre, hogy ki menjen Párizsba tárgyalni Monsieur Duvállal. Igen, az öndöntése helyes, egyetértek. Mivel ért egyet, Radocsaikám? Azzal, amit az igazgató elvtárs már megmondott, nagyon helyes. Fekete vagy fehér menjen Párizsba? Igen, pontosan, én is őrájuk gondoltam. Melyikre? Hát a maga nemében bármelyikre, úgyhogy egy és ugyanaz a véleményem az igazgató elvtárssal. Jól értem, hogy fekete elvtársat javasolja? De bizonyám. Hát én fehér elvtársra gondoltam. Igen, pontosan. Pontosan melyik? Fekete vagy fehér? Csak is, senki más, úgy Fekete, van. fehér, igen vagy nem, Radocsaikám? Hát mondjuk bizonyos fokig. Mi az, hogy bizonyos fokig? Hát úgy, hogy ezek derék kitűnő munkaerők és alkalmasak. Épp ahogy az igazgató elvtárs is határozottan állítja. És amikor ez a fehér elvtárs a halászbástyán csókolózott egy kalauznővel munkaidőben? Na hát, az a fegyelem minősíthetetlen megsértése volt. De máig fölháborít az eset. És ugyanez a fehér elvtárs az év végén leltálkor hajnalig rostokort a pőköly fölött? Ja, hát, ami igaz, az igaz, ő nekünk büszkeségünk. Na most akkor melyikünk menjen Párizsba Monsieur Duvalhoz? Na hát a ne tudja azt most így hirtelen. De maga szerint melyik? Várjunk csak, az egyik. Melyik? Nézze, igazgató elvtárs, ugye kettő közül kell dönteni. Na, egyik marad, másik megy, ugye? Melyik másik? Hát amelyikre ma az igazgató elvtárs is letette a voksát. Fekete vagy fehér? Nyilván. Fehér vagy fekete? Na, mi az, hogy? Csak is. De nálam elsősorban fekete elvtárs jöhet számításba. A számból vette ki a szót igazgató elvtárs. Bár mondjuk tavaly volt az a csúnya perpatvar a Veresnével a külkerosztályon. Ne is tessék mondani, szégyen, pő, Most szégyen. akkor melyiket küldi Párizsba? Hát őt biztos, hogy nem. Majd megtanulja ezt, hogy mit lehet és mit nem, ugye? Micsoda? Hát ha nem ez, akkor amaz, vagy emez és amaz is, ugye? Melyik ez? Hát ha nem ez, akkor amaz, vagy a másik, nem tudom. Párizsba! Melyik menjen, Radocsaikám? Azt a megdörgös mindenhatóját, megőrülök! Az nem ez a fehér, vagy az a fekete? Nagyon jól tetszik megítélni, igazgató elvtárs. Én is efelé hajlok, igen. Jaj, Radocsak, de én most akkor magát megfojtom a két tulajdon kezemmel! Ne idegesítse föl magát, igazgató elvtárs, határoztam. Tehát? Melyikük megy Párizsba? Egyik se. Mert? Jöjjön Pestre az a Monsieur Duval.